Hellóka, nyalóka, szerbusztok, szerbusztok, üdvözlök mindenkit. Folytatjuk tovább a Groundedot, bár igazság szerint nem túl sok minden van hátra elvileg. Ha minden igaz, és hogyha azóta nem kaptunk több kontentet, akkor igazság szerint csak a kukáknál lévő részt kellene megnézni, hogy az hogyan néz ki ott belül. És elvileg van egy anya szörny, egy anyapók, amit még jó lenne megnézni. Voltak újítások, de nem tudom pontosan miket raktak be a játékba. Nem néztem utána, szóval nem tudom, majd kiderül. Ugye megcsináltuk a baszókardot, mind a kettőnknek, nagyon kemények vagyunk. Ja. Most töltődik a játék. Remélhetőleg, hogy meg lesz minden. Ez az. Jó, de régen játszottunk már. Úristen, is felejtettem, hogy mi a helyzet itt. Hajnal 3 óra van, rengeteg cucc van nálam. Jaj, tényleg ezt nem is így kéne, hanem ezt szépen kivesszük. Külön ablakba. Andi megérkezett. Ja. Na most látom mindkét oldalnak a csetjét. Tehát ahol el kéne mennünk. Ugye? Igen, itt a felső rész lesz elvileg majd egyszer szerintem még megcsinálva, ami ugye nincsen még megcsinálva. Tehát ide kéne lemenni a kukához, itt ehhez a részhez, itt körülnézni. Másrészt meg itt van valahol a bejárata annak a fészeknek. Hát mit csinálsz, te szerencsétlen? Szia Csubi! Mi a helyzet? Csubi már beköszönt veled. Mit csinálok? Én szerencsétlen. Hát most éppenséggel nézegetem, hogy mit kéne csinálni. Oké. Okay. Na mi van nálam? A gázmaszk az kell majd. Azt tuti biztos. Úgy tökre elfelejtettem a játékot. Az, hogy meg tudjuk repairolni, ahhoz rope kell, meg fúz. Oké, okay, szóval ezt kell magunkkal okay. Vinni. Eyes on me. Rope. Yes. És fúz. No way. Miket dumálsz? Later. Oh, thanks. Hogy dumálsz ennyit? Hogy a fenébe tudsz ennyit dumálni? Ott dumálsz. El is felejtettem már a játékot. Az a Sasori Love, mehet a Sasori Love, így van. Szia, mit dumálsz? Hogy tudsz így dumálni? Mondom, té. Ja, té? Ah. Thank you. Over here! For sure. Sorry. No dice. What's up? What's up? Later. For sure. Yo, look here. Na, szóval. Az biztos, hogy kell vinnünk magunkkal ételt, italt, meg ilyeneket. Hol vagy kis genyó, gyere be. Miért másztál ki? Szia, Spenót! Jaj, de cuki! Hogy tetszik neki? Jaj, Istenem, de aranyos. Egyél nyugodtan. Bemászott. Meals on wheels. Tetszik neki a hely, ahol lakik? Nagyon tetszik. Nézzük, bent van. Nos.
Na mit hogyan kéne csinálni? Várjál, ígyunk egyet, mert szomjas vagyok. It's no women crime, but it's better than nothing. Hogyan vagyok? Miért van nálam ennyi gomba? Ja, tudom már, hogy miért van nálam ennyi gomba, mert építkeztünk. Bake. Jaja. Hogyan volt, hogy itt lehetett megcsinálni a gombából a cuccost? És ezt akartuk még megcsinálni? Aha. Jó, igen, és ebből lehetett csinálni ezeket. Jó, értem. Már emlékszem, hogy miket csináltunk, vagy miért. Na, őt kéne, ezt a Brad Mother-t kell majd megnézni. Brad Mother BLT. Lehet, hogy ebből kéne csinálni egy-kettőt. Nem tudom pontosan, hogy mire lesz jó, de... Tudjátok, csak a biztonság kedvéért csináljunk ebből. Hát, hogyha, hát ha mégis csak jó lesz valamire. Igen. Még miket lehet építeni? El is felejtettem, hogyan vannak ezek. Kraftoljunk. Kraftolni lehet. Itt van az építkezés. Mushroomval. 4 darab kell. Egy darab falhoz. Hát igen, nagy üzemben lehet elkezdeni gombákat kiszedni, hogyha valaki várszerű, várkinézetes lakást akar magának. Na hát meg feather cucc, az brutálisan néz ki. Az rohadt jól néz ki. Toll. Egészségedre. Köszönöm. Na jó van. Akkor mit kezdjünk magunkkal? Ez itt a fő kérdés. Van nálam rengeteg gomba, van nálam rengeteg dolog. Ezeket le kéne pakolni, mert felesleges, hogy ilyen sok minden legyen nálam. Az a baj, elfelejtettem, hogy mi hova való. Mit hova pakoláztunk régebben. Olyan régen nem játszottunk már. Hát lőszer az van nálam, spoiled meat az van nálam, nem tudom minek. Ja, abba vagy te. Ide lett rakva. Kérdezi Csubja, hogy vagy kedves Andrea? Hogy van? Úgy, hogy ma szabad napom, szabad napja van. Úgy. Kivételes módon. Néha ilyenek is történnek, hogy szabad napja van, képzeld el. Hogy vagy? Hogy érzed magad, kedves Andrea? Tanulj meg olvasni. Ja, azt kérdezted, hogy vagy, kedves Andrea? Jó, oké. Nem az, hogy vagy. Oké, értem. Jó, oké. Az én hülyeségem, bocsánat. Idióta. Nincsen vízünk. Ebből kell szerezni. Tipikus szaszoris reakció, ennyi. Így is van. Akkor elinduljunk fölfele a izéhoz, a kukákhoz. Nézzük meg, hogy akkor mi van ott. Gondolom. Van lőszerem.
Jó. Vigyünk magunk a kaját, piát. Ezt lerakom meg. Úristen, de régen játszottam a trovóval, még mi a franc van? Nekem beakadt. Jó, megy, jó van. Úristen, de régen játszottunk, már tökre elfelejtettem, hogy milyen. És veled mi van, Csobikám? Minden rendben van. Aj, szúnyogok. Jön az egyik. Halott. Nice. Ide hívom a másikat. Bazeg. Látom. Megütöttem egyáltalán? Meg, aha. Ezzel mi van? Idióta. Ez rohadt jó volt. Vezik. Az idióta. Ránk nézett, lesznek gémelések? Hát... valami lesz. Na gyere! Kettőt rávertem. Hát most amúgy rókampenisztunk. Tunk. Tunk. Majd oda még visszamegyünk, mert Randi még nem végzett a mai napival. De rohadt jó volt. Van új emberke, van új róg, aztán azzal lehet csapatni. Csapat. Meg van új játékmód is benne. Jó, hogy még két nap meló, aztán szabél leszel. Ó, mert azt pont nem láttam mennyit írtál. Szóval te is majd gémelni fogsz rengeteget. Fú, az tök király. Te hova mész amúgy? Itt van az oszfoci pályán? Nem. De elég közel vagy hozzá. Azt mondtam, hogy majd egyszer végig. Akkor ma meg kéne rajzolni. Ó, bazzeg, ma meg kéne rajzolni. Ez föl, meg lefele megy, aha.
Basszus, tovább húztam véletlen. Hoppácska. Ott szundikál egy farkaspók. Vagy ez nem farkaspók? Túl messze van, nem látom. Remélhetően sokat streamelünk majd. Hát figyelj, én megpróbálok sokat streamelni. Tudod jól nagyon. Na, de jó. Megcsináltam! Na ki tudja mi ez? Bazd meg! Hello Fire Spider! Bazd meg! Mi a baj? Bajba vagy? Szóval beszaroltam a kurva füvek közé. És jön a kurva izé szúnyog. Jövök! Rohanok! Nagyon szépen nem ütötte meg. Ünnepi időszakban sokan lesztek, mi meg az a baj, hogy ünnepi időszakban sokat dolgozunk majd. Ó, az anyád az. Az szép! Andi elintézte. Kéne inni. That was refreshing. Nem, nem hangyóca, nem veszed el a kis vizecskémet. Most vettem észre, hogy rossz helyen van a fejem, még pont időben. Nagyjából itt jó lesz. Dick. Mi ez? Itt bagol a izé, ez a kis zöld lófasz. Igen, nekem rendesen mutatta. Na gyere, menjünk gyorsan a kukákhoz. Gyorsan? Hát relatíve gyorsan. Az nem arra a kövek felé van? De arra kéne mennünk, aha. Ja, mert arra fele kell kerülni. Jaja. Hát én nem vagyok benne biztos, hogy mennyien leszünk, mert ezt sose tudom. Meg attól függ, milyen játékokkal játszok, tudod? Na... Ketten vannak rajtam. Jaj, jövök. Megsérültél? Ja. Gyere csak. Kolbász. Hát ezt elég furán dobta. Ezt elég furán dobta. Just like a fruit pounder. Pont átjutottam. Merre vagy? Mi már lementél? Te merre vagy? Itt vagyok fönt. Erre, mögötted. Mögötted. Feeling refreshed. Ja, iszogáció van. Így áll csak. Hogyan vagyunk akkor? Erre. És akkor itt kell lemennünk a izé mellett. Jó. Baszókardokkal. Hát mondjuk én nagyon kíváncsi leszek, hogy mennyien fognak nézni meg azt, hogy milyen sok embert érdekelnek. Mert most biztos, hogy inkább az új játékok érdekelnének az embereket, érted? A fene se tudja. De sose tudom. De hát... Megfagytam. Kifagytál? Nem tudom, megfagyott a kép. Az nem jó.
Ajaj. Ah, most már a hang is. Ja, a futás közben fagytál meg. Azt nézem. Hát akkor lehet, hogy újra be kell jönnöd. Milyen kis cuki. Na, visszajöttél? Easy. Nem is látod azt a videót, amikor izi a méhecskék vannak, van egy ágon, van egy ilyen izi terrárium, ami van nekik egy ág, mint egy csillár, azt ott izi szorgoskodnak, minden lekapcsolják a villanyt, azt leesik mindegyik a földbe. Felkapcsolják a villanyt, azt megint izé, így mennek, meg repkednek, meg izé, lekapcsolják a villanyt, puff, az összes leesik a földre. Ez elég vicces lehet. Vizecske! Tastes good! Vizecske! Szia Bencsim! Hello! Na, ezzel a kis kardocskával lassan beérünk. Sziasztok! Itt már fekete hangyócák vannak. Itt egy farkaspók. Akkor mentsél. Sabe. Hopp! Hát, nem tettél? Nem tudom. Várjál mindjárt, de biztos mentett automatikusan. Biztos mentett automatikusan. És akkor respawn vagy? Nem, ezért kijöttem a játékból, kidob mindjárt. Úgy kemény, hogyha miközben el akarom menteni, közben nekem jön és kidob egyből. Úgy igen, úgy elég szar. Azért attól még nem, ezért, ha nincs bekapcsolva a méregizé, nem érdem most nekiállni, mert igen. Egyet bekapsz, utána ütöd, úgyis meghalsz. Igen. Hát attól még keménynek kemény, hogy, de érted, hogy ha rá vagy készülve, akkor meg tudod ölni, főleg ketten. De hogyha nem vagy rá felkészülve, hey, nice akkor... The name's Max. Maxwell Smalls. Az a baj, hogy túl közel jöttem, azt rögtön izé nekem is állt. Láttad, kint voltam a izébe, azt már megütött egyet egyszer. Utána meg már akármit csinálok, hogyha nincs méreg immunitásom, akkor végem van. Egy gyorsan át is rakom. Mi a szar van most az én trovómmal? Nektek amúgy megy rendesen, vagy folyamatosan megáll, vagy mi az össze van? Ja, itt csinálta, ahol lefagytál. Ja. Nem vagyunk messze. Megcsináltam most a poisonget. Kurva! Baszki!
De rohadtul megijedtem ettől a szartól, elfelejtettem, hogy ez itt van. Na jó, most már pillanat, és ránézek erre, mert nem látom magamat a trovomba azért. Most mit szórakozik ez? Folyamatosan megáll a kép, hogy... De, megy, jó, oké. Én nem tudom, mit szórakozott. Vizecske! Tastes good! Te merre mentél? Merre megyünk? Jajó, megyek én is. Csak találtam egy vizecskét, azt gondoltam gyorsan megiszom. Itt lesz majd valahol. Próbálom nem elhasználni a staminámat, ha itt lesz valahol. Ez lehet, hogy egy jó ötlet. Van. Júj, már itt van, már jön! Így már easy? Fú, basszus! Azért ez elég kemény. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy gondolj bele, hogyha ez a csávó ilyen kemény, milyen lesz az anya? Az anyapók, mekkora lesz? Nem, ránézel, azt megfalsz. Nem tudom elképzelni, hallod? Na itt van a szemetes rész. Szomjas vagy, babám? Uh-huh. Szép volt rám. Szomjas vagyok. Na igen, ez amit múltkor nem találtam meg. És itt már lehet, hogy kell. A... Azt úgy is kírja, amikor kell. Na, mindegy. Ja, itt lehetett bemenni. Na, a gázmaszk itt nagyon megy lefele. Itt viszont jó. Itt szórakoznak a fekete hangyócák, de aranyosak. Remélet, hogy big lesz. Azt nézzel meg. Hát ezeket mi csinálnak? Verek szültartók. Ez itt micsoda? Itt lesz valahol a Threshed ARTZ 3000, mi a szar. Elmásztam a kábelre.
Ja, látom. Itt van valahol izé. Hallod? Igen, ott van fönt. Az ott micsoda? Nem tudom. Annak jó lenne fölmenni a tetejére. Aha, én meg az ugrálás. Ez mi ez? Ez egy... Ez maga a kuka? Ott van benne egy banán. A szemét lehet fölmenni. Itt van egy kés. Az elég durva mennyiségű cuccot csináltak ide. Itt jártunk egyszer, azt fulladtunk meg. Jaja. Itt rengeteg innivaló van, szóda. Szóda jó? Sziasztok, hangyócák! Na, ott bent lesz elég durva a helyzet, az tuti biztos. A füstös gázoktól, vagy hogy hívják ezt. Milyen gyorsan megy le? Rohadt gyorsan megy le, hallod? Úristen! Maradj ide kint egy kicsit. Aha, itt már nem olyan gáz. Vannak ilyen bizonyos safe pointok. Basszus, ott megint gáz. Itt például megint van egy tiszta rész. Te hol vagy? Itt gondolom magasan, itt vagyok fönt. És oda is föl lehet menni? Aha, nézd meg. Miért jó, hogy ide följövök? Itt ki lehet menni? Aha, kijöttem a tetejére. És itt mi van? Miért jöttünk ki ide? Körülnézni. De föl lehet menni a másiknak a tetejére? Na, ott van egy ásó. Milyen érdekes, hogy ott van egy ásó. Azt hiszem, innen lehet átmenni oda? Baszki, de megijesztettél! Erre most nem számítottam. Erre most ide nem számítottam. Baszki! Kurva életbe, de megijesztettél, Csubi. Nincs nálam ilyen lebegős szar. Nálam szerintem van. Itt ide át kéne menni. Aha, de nézd meg, itt, lehet, hogy itt kéne. Mert itt van ilyen cucc. Itt át lehet menni szerintem. Itt is át lehet menni. Átvittem a szemetesnek a tetejére. Átjöttem ennek a tetejére, nagyon jó.
tudom, hogy ennek mi értelme van, de följöttem ide a nagy szemetesnek a tetejére. Örülsz magadnak, mi, hogy most elkaptál? Mi csinálsz? Ó, találtál egy tejfogat! Ezeket én nem tudtam felszedni. Rotten food. Just like a fruit pounder. Ugye ezeket is bele lehet pakolni a növénytermesztéshez. Ez tök jól megcsinálták ezt a részt is. Hol találtad a fogat? Itt bent, ebben? Uh-huh. Oh, wow. Egyébként és itt még mindig van valami cucc, mert... mert elvileg itt a kukák között van egy rész, ahol van ez a... hogy hívják, tudod? Ez a bázis. Uh-huh. Elvileg valahol itt. Elvileg itt kéne valahol lennie, de én múltkor, mikor este fele volt, akkor nem találtam meg. Az én nem tudok leugrani. Hát igen, te nem tudsz, akkor menjünk körbe. Ha csak fel nem szedsz. Hát fel tudlak szedni, hogyha úgy jó lesz neked. Csak kevés életem marad akkor. Ugye. És full életem vagyok, azt ha felszed, kell szedned, akkor nem lesz. Hát inkább menjünk, kerüljünk egyet. Ráérünk. Ezt jól kitalálták amúgy. Itt nem szabad még leesni. Ez a baj, kezd már megint sötét lenni. Hol jöttem ki? Mégis csak ott jöttem ki. Ja, itt. Itt? Itt nem. Nem. Ott egy raw science. Hol? Ó, akkor azt hallottuk. Megpróbálok érte lemenni. Hogy lehet oda fölmenni? Oké, okay, egyszer így. Vagy meg hirtem, de kóra se védett. Megvan! Fú, oké. Okay. Elég sötét lenn, ja. Kicsit begommáztam, mert nem volt izé. Nincs nálam világítás.
Jó, jövök kifele. Oké, szóval az a lényeg, hogy itt a kukáknál csak bizonyos helyeken... Ahogy kell legugolni, nem félek át. Hogy kell legugolni? Control. Jó. Nagyjából felfedeztük ezt a részét a kukáknak, így ezt. Most már csak ide kéne bemenni. Ah, bazd meg. Hogy állok a izével? Maszk felénél tart. Megjavítom. Hát azért a biztonság kedvéért. Felfedeztél egy Crushed Bicecant. Megszereztük a Natural Explorer 3x3-asat. Ted. Ja, akkor én. Ez most hogyan van? Baszd meg! Jaj, megijedtem. Kiugrottam. De erre kell jönnünk. Ki? Aha. Mert ugye itt most az volt a lényeg, hogy megnézzük azt a részt, de most meg kéne nézni a másik részét. Az hogy is van? Ez merre van? Erre. De már megint hót sötét van. Hol lehet bemenni? Na igen, itt van valahol az utc. Szavasz, hangyóca. Merre vagy? Nem tudom, nem is... Ja. Az előbb még erre voltál, nem? Aha, csak elmentél mellettem szerintem. Itt, és akkor erre kéne befele jönni elvileg. De itt jöttünk be az előbb is. Pontosan, csak másfele mentünk. Itt van rengeteg hangyóca. Te aranyosak! Ja, aztán majd megtámadnak, azt mindjárt nem olyan aranyosak. Ugye itt mentünk el jobbra, és most itt kéne elmennünk balra. Igen, itt múltkor is ez volt. Szerintem ide be van akadva egy hangya. Egy lufizó hangya. Most elvileg megtámadott. Ezt hallottuk ugye múltkor is. Gyakorlatilag szerintem itt van kell menni? Gondolom. Szerintem itt lesz, jaha. Szia, hangyóca, ne bántsál. Szia, majd így el. Így el. Hydration is the key to performance. Performance is the hydration of the key. What? What? Nem voltunk már? Nem tudom, te mondtad, hogy ide jöjjön. Na nézzük, bent van szerencsétlen. Hál' Isten. Itt viszont jön egy, várjál, milyen egy dolgozó.
Szerintem ez lesz az a hely, ahol át tudunk menni a másik oldalra. Itt volt a boss fightunk, nem? A mini boss fight. Ha ezek ugyanazok a jövők, itt van a... Ha itt már voltunk. Akkor... merre menjünk? De nem, még... De nem, mégsem. Itt mutat egy új cuccost, az új helyet. Aludjunk itt. Állítsuk át. Nem? A múltkor nem állítottuk át, azt meghaltunk. Reset. I'm ready to eat my pillow, I'm so tired. Aha, itt közeledünk. Ja, itt mi, akkor nem tudom, hogy a fenében nem voltunk még itt. Hey. Ja, nem akarsz aludni? Minek? Empty. Te szedted ki? Nem. Ez nem. Akkor itt már voltunk. Nem tudom. Pedig itt van valahol, azt írja, hogy itt van a környéken. Azt, amit még nem találtunk meg. Hú, bazzeg, merre? De hogy a fenében, hogy nem találtunk meg? Itt lenne fölöttünk. És hol vagy? Elmentél erre? Itt van valami, de nem lehet átmenni. Tényleg van valami. Ide, itt kell robbantani. Ja, aha. Azt a kurva, mindjárt meghalok. Mi a szar? Dobjál kolbászt. Hol vagy, bazzeg? Mögött, ott. Oops, come on! Nem látok semmit kurva életbe. Let me in, coach. Dobok. Kolbász. Bazeg. Tudom a kolbászt. Na, tessék robbantani. Hol van? Ott. Ja, itt. Mindjárt el fogom használni a üzémat. Világítást? Aha. Gammázzá. Ez volt itt. Fú, basszus.
Milyen durva, hogy még mindig mennyi minden felfedezni való van. Na ez rémlik, vagy nem? Nem itt volt a izé? Nem, ez nem az. Vagy mégis? Jaj! Szóval itt még rohadtul nem voltunk. Ezt is robbantani kell. Ja, lesz itt fejlődés. Vigyázz, robbantok. Itt meg lehet kvarcot szerezni még. Vigyünk haza kvarcot, azt mondod? Mit tudom én. Basszus, nincs nálam fű. Fű mi kéne? Lámpa? Aha. Na, nem szedtem füvet, meg kötelet hoztam egyből. Jaj, én is. Kicsit veszélyes így, de közeledünk. Szóval nem volt rossz ötlet ide bejönni. Inventory full. Kell, hogy nálam legyen. Innen jöttünk. Igen, erre jövünk fel. Itt robbantottam ki. És akkor itt nem voltunk még. Ó, basszus. Mi az, mit találtam? Nincs túl sok helyem. Ennyim volt, a többit szedti te. Az jó, robbanóanyag, az kell. Tudom. Látlak az ablakból. Szia. Healing Ripper. Kíváncsi vagyok, hogy lesz-e itt valami érdekes. Ja, majd valami, ami megöl minket. Workbench. Analyzer. Na ez pedig új hely. Azt tudti biztos, mert ugye ezt jelezte a izé. Hogy ide betört valami. Itt erre is lehet tovább menni. Szia Blitz! Jaja, Grounded, jaja. Szia Ferikém, hello, hello. Másik irányban nem volt semmi. Nem tudom, van arra is út.
Megyek akkor veled. Erre nem nagyon volt semmi. Itt van erre út. Új, tönkre van téve itt a cucc. Be tudunk menni, nem tudom hova, oda szembe. Vigyunk egyet. Oké, most elvileg be tudunk menni talán oda szembe. Talán ki lehet esni. Akkor az jó. Aha. Ki is pottyantál? Kipottyantam. És be is jövök ide. Jaj. Gyere gyorsan. Fos. Bezárt az ajtó. Itt már voltunk. Aha. Ez, erre emlékszem. Igen. Ide kellett, itt mentünk le a bosshoz. Akkor szerintem meg vagyunk itt ezzel. Akkor szerintem itt meg vagyunk. Ez megvan az egész. Megtaláltuk az extra helyet is. Azzal is ki lehetett volna nyitni ezt a helyet. Most ott van lent a respawn pontunk. Hát jó, akkor mehetünk a dzsungelhez, nem? Na, halljunk meg. Menjünk visszafelé, amelyre jöttünk, vagy hova akartunk. Jaj, visszafele. Arra? Hát, nem tudom. Erre van fény. Ott van a kijárat fent. Jaj. Most eltévedtem egy kicsit. Gyere utánam, tévedjünk el együtt. Jó, hogy tévedjünk el együtt, megyek utánam. Úgy érzem, mintha felfelé mennénk. Aha, itt már fény van. Hol vagy? Nem jöttél utánam? De, utánad jöttem, csak nem vagyok benne biztos, hogy arra fele, amerre... Nem volt elágazás, úgyhogy... Jaj, ne! Ez, ettől féltem! Basszus! Na, akkor futás. Baszki! Mitől fasik, fiatalember? Ezektől a szaroktól. Olyan kurva ijesztőek azok a szarok. Becsapjuk őket. Majd ne tessék meghalni, mert... Kurva! Fuss! Jaj, sokan vannak. Na azért fuss! Nekem nincs életem. Egy darab se. Akkor fuss! Neked van virágod, ugye? Nekem van. Jó, nekem nincs, és leugrok, fel kell szedned. Baszki. Ugor le te először. Várjál pillanat. Kijutottunk, nem? Mit nyávogsz? Mit nyávogsz? Látod az életem? Itt vagyok. Jaj, kamikáze! Wiii! Help me out! Ó, bazd meg! Vágd ki! Vágd ki a füvemet! Jó, azon vagyok. Melyiken vagy? Nem azon, fehér, az. Ó, bazd meg!
Basz! Na ezt most nem mondod komolyan. Na ezt! Help me out! Hoops, come on! Can't do this without you! Megoldottam! Hoops, back in the game! Megoldottam, felugrottam hozzá, nem mondom, hát el tudlak kapni. Jó, Istenem! For sure. Thanks. See ya. No way. Na akkor, kerüljünk visszafele. Köszönöm! Nincs mit. Úristen, ez nagyon kemény volt. Hülye fű. Vágd ki a füvet, vágd ki a füvet! Most át kell állítani. Most át kell állítani gyorsan az izét. Nem, ahol meghaltál, ott meghalsz. De az, arra nem gondoltam, hogy kivágom oda a füvet, akkor izét. Ah, vigyázz, itt a bombázó. Nekem nincs életem. Én vagyok a bombázó. Te vagy. Ó, bombázó, ó, bombázó. Jinx egy igazi bombázó. Az biztos. Pici ház, mit csinálsz? Na. Akkor ezt megúsztuk elég szépen. Jó. Ez maradhat még nálam. Megöltünk egy nagy pókot. Ez nem kell akkor. Ne! A kurva! Nem ezt akartam. Basszus. Itt van még rágó is. Van rágó, azt gyorsan elhozom. Jó lesz az majd otthonra. Úristen, mennyi cucc van itt. Bár végig is maradhat itt is, kit érdekel, nem? Ez kell. Jó. Na, menjünk. El kéne menni gyorsan haza. Mert elvileg kisütöttem három ilyen beatet, vagy mi az, ezt nem tudom. Szóval remélem, hogy jó lesz. Itt van egy kaja. Itt van egy rágó. De azt még nem tudjuk kiszedni? Dehogy nem. Hogy ne tudnánk. Már jó sokáig tart, de ki lehet szedni. Milyen kis pici kastélyt építsünk magunknak? Ez itt a fő kérdés. Kastély. Azt még jó lenne megcsinálni, nem? Egy kastélyt. Ez igen sokáig tart. Igen, az gombázni. A baj. Igen, az a baj. Meg olyan jó lenne. Egy kastély. Na mindegy, menjünk haza. Meg kimondta, hogy még nem streamelhet később, még ez a játék be sincs fejezve. Mondjuk az igaz, majd akkor megépítjük a kastélyt, gyerekek. De az biztos, hogy lesz egy kastélyunk.
túlságosan jó ez a játék. Azt mondja, nincs is megcsinálva az egész, hihetetlen amúgy. Irány! Látsz olyan nagy gombát, azt ki kell vágni hazafele, hogy gyűjteni kell vágni. De a kis gombák is jók egyébként. Kis gombák? Aha. Kis ja, ki kell égetni. Aha. A kis gombáknak is azért meg lehet csinálni, és akkor az is jó. Vigyázz, bombázó! Bomba jó. Bomba jó, boxoló. Mi van? Nem tudom. Mi van? Szavasz! Kis genyó! Én még nem telepítettem magamnak állatot. Hát akkor építsél magadnak egy izét, aztán telepítsél magadnak egy állatot. Hello, Pókica! Mentünk innen, csácsá! Honnan tudod, hogy lány? Nem tudom. Kön miért hívtad Ilcsának? Nem tudom. Nem érne. Mert megtehetem azért. Azért hívtam Ilcsának. Emlékszem, amikor itt sétálgattunk haza, te meg... Pók! Az farkas pók volt. Az, pók. Az kemény volt. És meg miért ölt meg? Ja, a farkas pók! Hülye, nem látod a különbséget? Nem láttam. Hülye. Meg el kell mennem a jövéhez. A laborhoz. Hát akkor menj el a laborhoz. Mindjárt megöl a pók. Csak nem. Itt szundi bundizik a farkipók. Farki? Jaj, ne, hova ugrok? Jó, oké. Okay. Új, basszus. Ott szundi bundizik. Milyen kis álmos. Jöttem, itt van a fénylőidé. Na jó hely. Szomjas vagyok, kérek szépen inni. It's no women crime, but it's better than nothing. It's good to see you again. Na, nézzük. Olyan kis cuki ez a spenót. Na vajon tudunk-e csinálni? Vajon lesz-e ott még egy? Hogy hívják? Lepakolok mindent. Amúgy ez is felnőtt már. If you have any extra raw science. Úgy ezeket szépen kipakolom. Szia Ricsi the Nailing? Mailing. Szia Ricsi the Mailing. Csak el tudtam olvasni, hogy hívnak. Néha elég nehéz. Mit akartam? Itt van a cucc. Már én csak azon gondolkozom, hogy csinálok még egy-két kolbászt. Legyen nálam 8. Azért az jó. Jó, hogyha van. Jó, hogyha van nálam kolbász, igaz? Nem tudom én. Szerintem jó, hogyha van nálam kolbász.
kaja. Sima robbanóanyag, van, de sima robbanóanyag, van sticky robbanóanyag. A gumit azt ki kéne rakni. Ez ide jön. Amúgy elég sok gombacuccunk van. Neki lehet állni gombázni. Mi készül kacsából? Kacsá. Akkor azt mondom, miben van Son Goku? Dragon Ball. Ha! Ez most miért ragadt itt nekem ez az írás? Mana mana. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a mana, a manákat. Köszönöm szépen a nyanyákat. A nyanyákat? Na jó. Mennyi cucc van nálam? Úristen, mennyi? Rengeteg. Pókokat még lerakom. Ja, amúgy tényleg ide rakom, ide szedtelem vissza, hogy itt ébredjek föl. Egyelőre. Nehogy már meghalljak aztán, akkor vissza kéne jönnöm már megint. A semmi bű. Mennyi méreg? Tiszta méreg ez a játék! Azaz. Azaz. A rágó gumi az hol a tökönbe van? Amúgy itt van elrakva a spenótszerűségeknek kaja, tehát hogyha akarod, kipakolászhatod, és akkor te is foghatsz egyet magadnak. Mi van? Itt abban a ládában van olyan kaja, amit megesznek ezek a kis genyók. That tastes really good. Ja, itt vannak a rágók, jó, megtaláltam őket. Ezek egyelőre nálam maradnak. Amúgy elég sok téglánk van már. Ja, jövök. Próbálok hozni egy... hogy hívják ott? Még egy... Jaj, ez csak a bogár. Még egy tollat. A problémám most az, hogy rohadtul elfelejtettem hozni a pókok ellen akármit is. Szóval remélem nem fognak megtámadni. Mert ha megtámadnak, akkor futnom kell. Azaz, hogy úsznom. Brutál gyorsan. És nincsen tolmi. Passzus. Rohadt életben nincsen ittól. Nehogy már könnyű legyen. Miért is lenne? Penult. Miért is lenne könnyű, nem? Micsoda, van két darab elixírem? Honnan van két elixírem? Nyertem valahonnan. Baszki! Nem már!
De ugor már föl! Na végre, hát köszönöm. Na! Kurva. Jaj, most csinálsz izét? Kvarcot? Uh-huh. Én már használtam egy 5 darabot fegyverem boostolására. Krisz, hello, hello! Level 5-ös. Ja, hogy ez már az évben level 5-ös. Yeah. És hozzá lehet adni még extra cuccost. Ja igen, én hogy... Én simát csináltam. Ja, emlékszem, tehát hogy vagy mighty lesz, és akkor csak simán izé erősödik, vagy mínusz 5%-kal erősödik, viszont kap egy extra cuccos, egy salty. Aha. Még a saltyhoz 5 darab glob kell. Egy globhoz meg mennyi kell? 10 salt. Azért az elég durva. Hát szlótálni kell. Mondjuk van. 45. Amiből... Hát mondjuk pont egyre összejönne, pont van annyi show. Csak utána már csak showval tudod. Busztal. Biztos? Igen. Ah. Hát az gáz nem viszont. Össze-vissza. Kiválasztod, akkor utána már csak azzal tudod busztal. Négy chunk jön egyetlen egy nagy izéból. Azért ez elég durva. Ez még mindig nő. Aha, ez még nő. Nem, most már férfi. Ha ha ha. És akkor elvileg, hogyha bepakolászok mindenféle hülyeséget ide. Mármint hogyha lenne. Nincs is romlott ételünk. Nincs a romlott ételünk. Kapatok mindegy. Igazság szerint az inkább izé, bolond gombát kell csinálni. Mert a bolond gomba az többet ad elvileg. Többet ad. Többet ad. Egy csapással kinyírtam a hangyótát. Hát ezt nem csodálom. Brutál erős ez a cucc. Jó étvágyat, Spenót! Mi a helyzet? De aranyos! Kis házi állat. Grub time! Bazd meg! Na mi a helyzet? Mi történt? Hát mi futok a pók után, ezt nem bírom lecsapni. Négy csapás kellett neki. Egy ugye, amikor piu, hármadit, meg egy extra, abba halt bele. Wow. Oh. Kettő mások. Ja, egy bolond gombacsankból 10 darab ilyen leves jön. Egy sima nagyobb chunkból jön 6, egy piciből meg 2. Chunk, akkor gyere! Chunky. Ez a 3Q meg lesz? Mármint mire gondolsz? That was refreshing. Hol vagy? Várja, nem látlak. Ott vagy.
Az anyád, de nyomom az ütést, bazdmeg azt... Három marker? Nem, az már nem lesz meg. Azok már csak markerek, azok már nem... Már minden helyen voltunk, igazából. Gyere te is! Nem tudom. Lehet, hogy van. Ez szúnyagok. Most amúgy menni akarsz a pókra, vagy mi? Milyen pókra? Vagy most miért jöttél erre? Tudom, hogy megnézem, van egy gomba, vagy tudom, hogy faszom csinálni. Ja, értem. Hát várjál, hadd pakoljak le, aztán utána mehetünk. Aztán akkor végre csinálunk valamit. Most akkor mi a cél? Most az a cél, hogy csinálunk még ebből kettőt, és elmegyünk a nagy pókhoz. Meg fogunk dögleni. Mint a szar, úgy meg fogunk dögleni. Mondtam, oda fullosan kifejlesztett izével kell menni. Az még úgyis nehéz. Mert ugye most elnéztünk a szemetekhez, azok megrettek. Szóval kis szemetek. A királyaság. Nem sül ki a szemetek. Basszus. És még úgy is hívja, hogy boss items. Meg egy dolgot akarok még megnézni. Várjál csak. Barátkoznak. Mi a szar? Mi a szar? Itt van pókháló, hallod fölöttem. Mi a? Ez előbb nekem fel se tűnt. Azt ne vágd ki, azt a gombát. Hát azt a gombát azt nem vágom ki, hát az azért van ott. Az a mi kis gombafánk. Az a mi kis pókhálós fánk. Takarítani kéne néha mondjuk. Takarítani kéne, tényleg? Uh-huh. Tényleg. Szóval ez négy kell ahhoz, hogy egy ilyen tornyot lehessen csinálni. Én is akarok kutyust. Hát csinálj. Először csinálj egy izét.
Azt írja, hogy unsupported. Micsoda? Hol ezt vagy? Itt. Azt írja, hogy ezt nem is lehetne ide felépíteni, nézd meg. Ezt igen, de ezeket már nem. Ez de fura. Tehát kellene csinálni neki valami ajzatot. Cseliktól. Az nincs. Azért akartam elmenni. Nem tudok építeni házikót. Oh. Ó, hogy van ilyen? Mi? Ja, hogy ez fél ajtó, aha! És akkor, hogyha ezt így mutatja... Mindjárt megcsinálom. És ezt is ki akarom próbálni. Már túl késő. Hova mész? Ne menj ki, gyere be! Spenót! Spenót, meg ne hagyd nekem, hol vagy? Spenót, gyere már! Spenci! Gyere befele! Spencike! Spencica! It's no women crime, but... Tűnt a pókháló! Mit csináltál a pókhálóval? Semmit nem csináltam vele. Eltűnt. Eltűnt. Na, végre bejöttél. Azt nem tudom, hogy arra van-e lehetőség amúgy, hogy mit tudom én, párat vegyél magadhoz. Ez például nem tudom. Nem láttam. Mindig ki kell venni az összeset, elhasználni, azt úgy visszarakni. Szerintem itt valaki meghalt. Hát ez szarügy. Tol amúgy ide is kéne, meg még ahhoz is kellene, sok mindenhez kell. Itt van spenót. Szóval meg akarom nézni, hogy ez hogy néz ki. Tényleg most már nincs itt. Na. Kezel. Hát megnéztem, hogy hogy néz ki. Ki lehet látni? Na. De például körkörös cuccost lehet-e csinálni? Vagy talpazatot, ami jó is neki, érted? Meg kell tanulni, gondolom.
Mondjuk csak érdekes, hogy a stem floor van itt, ami érdekes. Stem floor meg less floor. Meg a, ugye az egésznek az alapja az Pebblet Foundation vagy Clay Foundation. Ezek lehetnek egyelőre, úgy tűnik. És lehet amúgy rápakolni még? Tehát, hogy te jól is nézzen ki. Aha. Tehát igazából ezt akartam megnézni, hogy lehet-e csinálni egy rendes tornyot. De lehet. Hát igazság szerint lehet, tényleg konkrétan meg lehet csinálni egy várat. Ugye rendes, mit tudom én, négy oldalon toronnyal, meg mit tudom én. Igazából ezt akartam megnézni, hogy hogyan néz neki, de a torony az rohadt jól néz ki. Egymásra is lehet pakolni. Szia! Yeah. És akkor így meg lehet ezt csinálni. Gondolom... nincs. Hát vagy lépcsőt kéne ide csinálni, mármint létrát. Mert szerintem a lépcső az nem feltétlenül lesz jó, vagy ez ma, vagy ez a spirális, az jó. De a spirális az működik. Basszus, ne szívass már! Ez rohadt jó! Ez simán meg lehet így csinálni. Csak így menne fölfele a torony, meg mit tudom én. Na ez elég király! Ez elég király! Unatkozom. Jó, hát aludjunk együtt, aztán mehetünk a izé ellen, megnézzük, hogy milyen. Csak ezt... Csak ki akartam próbálni. Ő hozzá nem nyújtam. Kinyitottad az ajtót, nem, hogy kimenjél rajta. Nem te nyitottad ki? Én nem emlékszem. Aludjunk, lepakolunk, aztán mehetünk. Need to recharge! Mondja, gyerünk! Gyerünk, mondjad! Need to recharge! Ez az! Szeretem. Na, akkor el kell pakolni. Aztán mehetünk. Van nálam négy ilyen genyó. Nem tudom pontosan mire lesz jó. Majd most kiderül. Kiderül, gyerekek. Brrr. Brrr. Azaz. Mennyi pókseg? Sok pókseggünk van, rengeteg pókot öltünk. Rengeteg pókot öltünk. Ez az. Van nálam víz. A... Van nálam 6 rotten food. Nézd, megcsináltam neked! Hallod? Hallom. Beraktam a kajás izébe. Oké, nézd, megcsináltam neked. Házikó! A kis házikódat. Házikó! Tastes good! Azaz. Van ám kaja? Van? De... Mit csinálsz? Csak kirakod, vagy mi? Én azt csináltam, aha. Jaja, azt csináltam. És ott hagyod? Igen. Mizu, szia Dudu, hello. Ő semmi különös. Onnan, hogy egyszer csak fogta magát és hozzám jött. Komolyan mondom, tehát nem csináltam semmit. Kipakoláztam őket és egyszer csak az egyik oda jött hozzám. Miközben harcoltunk a... Elszik belőle, látom. El ne ijesszed. Milyen hozzám? Hozzád megy.
Mert ki vannak még oda rakva a tányérok. Több tányér kell neki elvileg. Igen. Aha. Beengedem. Valamiénk. Valamiénk. Ez itt van benne valahol. Spenny! Spenny! Aha, igazad van, tényleg most innentől kezdve már csak Mighty-t fog rárakni. Spenny! Nem látom, nem látom a jelét se. Szia, Segi! Megölte valami? Nem látom a jelét se. Én sem. Itt neki szaladt ennek, vagy mi? Hát de nem, mutatja, hogy itt van Spenót. Hol van? Azt nem tudom, de mutatja, hogy elvileg itt van. Jaj, ott van! Ott van a jele. Jaj, hát beakadt! Ki lett nyitva az ajtó, és ott volt mögötte. Ja, hát... Ne szólj, kis Spenny! Hát elbújt! Csinálj nekem kaját! Hát van itt benn 9. Elvettem a Spennyjét, úgyhogy rakták neki. Na hát azt jól leraktam. Na. Egyet kiraktam, azt jóság van. Ahogy ide raktam, André. Aha. Így már értem. Kell magunkkal vinni, hogy is hívják ott? Fákját? Most készülünk föl, gyerekek. Hol van a fákja? Ide lett volna rakva? Itt van. Szerintem mind a kettőt elvisszük. Van nálam lőszer, elég sok. Igen, van nálam robbanóanyag. Hát elvileg mindenre fel vagyunk készülve. Amire csak fel lehet készülve lenni. Dandolón ilyen van nálam a fele, szerintem azt is veszek föl egyet. Legyen az is nálam. És elvileg most, hogyha Andi elkészült a megszeredítéssel, akkor elvileg mehetünk. És megnézzük magunknak ezt a hatalmas pókot. Senki nem akarja megenni a kaját, amit kiraktam. Hát igen. Készülj a harcra, s vele a kudarcra. Zászlónk alatt egyesült majd minden ember. Jesse. James. Oké. Okay. Zabáni köcsögök! Andi akar magának egy házi állatot. Jó, akkor... Jó, akkor addig, amíg... Na, gyerünk! Nyugalom, légy nyugodt, majd mindjárt zabálnak. Vagyok nyugodt! Nem? Nem! Nem? Nem! Értem. Nem! Nem? Nem! Azt mondja, csináltok ki erre. Mintesre. Nem érne. Na, zabál valaki? Nem. De igen! Igen, igen, igen! Ezt most meg kell várni.
Ennyire elég lesz? Nem tudom. Ugye nem azt figyeltem olyankor, hogy mennyit ettek meg ilyenek, szóval fogalmam sincs, hogy mennyi idő után csinálták ezt. Pont hagyta a harmadik tálcát és elsétál. Elsétált? Fenn a pofáját. Mit? Hogy merészel? Kosáruló. Azaz, mondd meg neki. Kaja, de itt van a... Nesze. Egyed. Nesze, egyed. Kis rohadék, egyed. Au. Hol van a kaja? Ott van bent a kajások között. Én most készen állok arra, hogy tudjak egyből menni. Na mi az? Hozzád ment egy? Ide jött hozzám. Na, akkor meg kell simogatnod. És utána meg oda kell vinned a cuccoshoz, és akkor oda be kell ratni elvileg, és akkor ott lesz az övé. Na ezt most nem halljátok, de... Sem oda. De most örülsz? Hát aha. Hogy viszem oda. Hát gyere ide. És akkor oda berak. Megy utána, de igen. Gyere, nem tud feljönni. Gyere. Hé. Gyere. Hé. Gyere. Gyere. Nem arra van. Szóval már ide gyere. Azaz. Lehetett hallani az én mikrofonomban? Akkor jó. Nem menj már el! Hogy rázza a kis potroháját? Hey, lelök engem! Látod, hogy tolt? Nem. Lehetett hallani az én mikrofonomból, hogy Andi hogyan örült neki? Akkor jó. Szia Kami, hello! Hello, kanyalóka! Na, akkor... És lehet neki csinálni azt hiszem kis sapkát is. Azt már elfelejtettem, hogy hol. Mert tényleg elfelejtettem, hogy hol. Kell neki sapkát csinálni. Hát azt nézem. Szerintem csak simán... Várjál, nem tudom. De aztán nem lehetett neki mindenféle sapkát csinálni. Nem lehet, hogy itt a házban nézheted meg, hogy pontosan hogyan van? Jaj, de cuki! Hölgyeim és uraim, megvan az új kis házi kedvencünk, kell káposzta. Szia, Spenót! Kápi! Várjál csak, hogyha...
Hát itt vannak ugye a régi cuccok. Ilyen sapkát lehet rárakni? Mindjárt nézem. Azt írja, hogy nem lakik itt senki. Ja, mert ez nem az enyém, én ezt nem tudok ide benézni. Csak én tudok benézni. Várjál, figyelj, nézd meg, hogy ezt rá tudod-e húzni. Ezt. De fura. Ez nekik most házi állat. Most miért azt írja, hogy depozit? Hát már egyszer beraktam. Az mindegy, mindig ezt fogja csinálni. Nem írja. Várjál. Igen, ez nekik a házi állat, igen. De ott oda van írva egy pet and helmet. Ott van egy kis jel. Ez a spenóté. Tudom. Uh-huh. Nézd a másikat. Mondom, hogy nem írja! Kéne látnom, itt van. Ezt kéne világítani, hogy be tudjam húzni, de nem tudom. Mert akkor ezt nem lehet rárakni. Hát ezt mondtam! De nem tudom, melyiket lehet rárakni. A hangyócát az biztos, de azt sem tudom, hogy honnan, hogyan találtam ki, hogy azt lehet rárakni. Fogalmam sincs. Láttam talán valahol. Pet, grab, goggles, külön izét, pettet kell csinálni. Ó! Az hol tökömben van? Ja, itt lesz valahol. Ja, itt vannak, aha. Jó, oké. Hogy néz az ki? Kell káposzta? A baros állok. Istenem. Jaj. Na jó van, haladjunk. Kápi. Szia. Na, iszok egyet. That was refreshing. Azt menjünk. Aztán van csak elmentem. Szép. Szép. Igen. Ja. Oké. Okay. Na, akkor mehessünk. Kiraktam 4 kaját, nehogy éhen dögöljön. Jaja. Hát ez jó lesz. Hozzá dandelion genyót. Mi van? Na ez mihez, honey? Amúgy van 6 darab fehér fogam, azt lehet, hogy még gyorsan megcsinálom, valamit fejlesztek magamon. 6 darab fehér fogad? Aha. Szevasz, Ribi Robi! Nem a pókseggeket üzére. Howdy, it's good to see you again. Se használjuk. 4 darab mutáció. Oké. Akkor legyen 4 darab mutáció. Én is azt csináltam. Mit állítottál be? Azt nézem most, hogy melyik lenne jó. The fungus of the haze has speed in your tiny mean, lending its power in your unknown attacks. Kardiófan, lehet, hogy bevágok egy kardiófant. Ja, kardiófan,
szerintem. Hiperstamina miatt. Meg a Poison Guard. Meg nyilván a Blade Master, meg a Sharpshooter. Sőt, én nem is biztos, hogy az kéne. Lehet, hogy barbár... Nem. De, mert az card, a Blade Master. Jaj, az card. Ah, ezek lesznek egyelőre. Azért ez elég király. Ott van a két házi állat. Ez a Perry Master, ami your impeccable timing gives you an extreme advantage when blocking attacks. Akkor az, hogyha rosszul nyomom is, akkor segít, hogy több esélyem van blokkolni? Nem, szerintem, hogyha jól blokkolsz, akkor de ha jól blokkolok, amúgy se támad meg. De lehet, hogy akkor még több ideig nem támad meg. Nem tudom. Igen, Kami, ez nekik a házi állat. Nem tudom, mondtam-e már, de ez nekik a házi állat. Így van. Oké, szóval a lényeg nálam van. Kiskard, nagykard. Van nálam fákja, van nálam robbanóanyag. Van nálam kaja, pia. Itt fény, úgy fény, még több kaja. Gyógyítás. Elvileg készen állunk mindenre. Én készen állok. Te mit keresel ide fönt? Nem? Itt nem vesznek észre? De... Na, gyere, ugorj föl, ha tudsz, hülye gyerek! Na, fel tudsz ugrani? Nem tudsz felugrani, kis béna vagy. Bírom, drink or die! Hát ennyi, ez ilyen. Ilyen keményen nyomja. Na mi van? Na hova szeretsz? Ode? Hova szeretsz? Nincs nálam túl sok kaja. Van két kaja nálam, de nem frissek. Mindjárt szerzek egyet. Akkor nem szórakoztam vele, gyorsan megcsináltam. Nem hoztam dandit. Mindegyik jönne be kajálni. Az hogy ugrottad át? Ha de... Átugrottam. Hogy a felébe ugrottad át? Ugrottam egy nagyot. Hát de nem már! Én nem tudom átugrani. Nézd meg, ez itt csal, hallod? Amúgy itt van rengeteg kaja, babám, ideként. Nézd, ezen a szélén kell, látod, hogy itt izé magasabban van a föld? Na, itt vannak ezek a kis bigyoszok. De nem a magas falat, az ajtónak a... Igen, ott. Tényleg. Most miért tudni, én se tudom, de... Na menjünk. Fú. Kéne friss kaja. Én már tegnap levettem a friss kaját, mert azt hittem már indulunk. Ott vannak a friss kaják, ott van vagy három. Hol? Hát a külső tűzön. Az friss? Hát ha leszeded, akkor friss lesz.
Nem, én az előbb leszettem egyet, az kurvára nem volt friss. Nem tudom. Hey there, buddy! Hey there, buddy! Az egyik tökre nem friss. Ezt még megsütöm gyorsan. Az is somlik, nem tudom. Én eddig... eddig... mondjuk lehet, hogy ez jött az új... lehet, hogy a frissítéssel jött be. Mert eddig, amikor leszetted a tűzről, akkor... Fekete volt az izé jelleve. De ennek... az akkor, kettő frissebb... Nem tudom. Össze-vissza van neki az izéje. Akkor lehet, hogy ezen változtattak, mert eddig ugye, hogyha leszetted a tűzről, akármilyen régóta volt rajta, akkor is friss volt. Nekem akkor is fekete volt. Akkor nem tudom. Food. Tastes good. Mit vagyok? Megyünk a dzsungel felé. A levelecske felé. De látjátok, mi most ezt is megcsináltuk. Andinak is lett kis állata. Nem mondhatja, hogy nem figyelek. Nem mondhatod, hogy nem figyelek rád. Kis állat. Kis állat. Kis állat. Kis állat. Itt szúnyókál a nagy állat. Kis bolhát most hagyjatok békén, légy szíves. Nem akartok békén hagyni. Ezt kellett tennem. Meg kell őket ölnöm. Meg kellett. Aztán arra nem emlékszem, hogy hol lehetett feljutni. Megadtam a levél alá. Az nem jó. Ki tudsz jönni? A vízben közlekedünk, nem értne. Mert megtehetjük. Ne támadj meg, te fos! Fú, de rohadt sötét van itt, úristen! Elég gyilagba. Az nem jó. Na. Na, reszetelem a respawn pontot ide. Ha bármi történik, akkor itt térjünk magunkhoz. És akkor elvileg most azt kéne csinálni, hogy fel kéne menni. That tastes really good. Hát engem nagyon zavar ez a sapka. Pisi, mi kell? Hát menjél.
Én addig megiszok egyet. Remélem, hogy nem támad minket semmi. Na, szóval... Mi ez? I was just joking. Hello. I was just joking. All right, Shadows. What you got now? Elvileg. Itt kéne felmennünk. Kérdés, ne aludjunk inkább egyet, aztán akkor reggel menjünk. Úgy is sötét van itt. Ez ennyire nincsen, hogy égetni kelljen ezt a szart. Én nem égetem. Ja. Nem emlékszem, hogy hol volt az a fészek. Ment a fenn. Itt erre fele volt? Bazd meg! Segítesz? Aha, jövök ide. I'm not finished yet. Nem volt berakva. Várjál. Nem csináltam meg, azt hittem megcsináltam. Na, ki akartam próbálni az iPad-et, hogy ilyenkor búzta le. Jaha. De itt van lent izé, tudsz az iPad-hez, nem kell sok minden. Nem tudom. Ja, nem kell hozzá túl sok minden, az tuti. Elvileg boost a léletet, nem? Elvileg igen. Elég. Bebandázsoltam magam, hogy felmenjen a izé fölé. Aha. De most... Tudod, a csíkok fölé, hogy... Ja, igen, ha... Lehet, hogy a csíkok alatt nem működik. De most elég szépen megy fölfele az életed. Nem látom az életedbe azt a csíkot, amit mondod, hogy az a plusz rajta. Az enyémben sincs csík. De van. Nem értem, hogy miért van neked, nekem meg miért nincs. Ugye a sajátomat nem látom. De várj, nekem be van állítva ezé, az egyes, ugye a max élet. Kill. Várj csak. Nézed a jelemet? Nézem. Aha, most nincs ott. Annyival alatt többet. Aha, hogy akkor az az. Gyere, aludjunk inkább. I can't be the only one feeling tired. Time to hit the hay. Na, de jó, most inni meg a refreshed. That was refreshing. Just like a fruit pounder. Két darab kajám maradt. Nekem is. Na, nézzük meg azt a dolgot. Kurva.
Ja, ez nem az a hely. Már itt merre kell menni? Azaz, Spoke-ra fel, így van. Most eltévedtem. Gyere már, dinnye. Jaj, itt erre. Glide-hoz, ha leesek. Shiftet? Aha. Már azt sem tudom, hogy kell átlépni ezé külső nézetbe. Na, jön a kis pók. Már most? Megittam. Látom. I believe! I can fly. Lemara. I love this, azt mondja. Most nagyon-nagyon koncentrálni kell. Régebben volt valami víz, de itt most már ugye nincs. Nézd, én vagyok a tudományos kísérlet. Fasz meg! Istenem! Szeret? Igen. Jaj, de jó. Szeretlek egy tudományos kísérlettel. Én vagyok. Milyen vicces az a lány, mi? Hol vicces. Erre tovább. Ott van a frisbee. Aha, itt lesz. Itt van. Láttam. A frisbee-ről lehet rámenni. Pókica! Hadd guruljon. Na, én most itt elmentem. Elmentél? Szia! Néda. Gurul!
lepottyantak. Fú, basszus! Én most itt elmentem, az fagykövő. Aha. Fú, gyerekek. Most egy kicsit be vagyok szarva. De Undi, elhoztad a kaját? Elhoztam. Itt van nálam öt. A bétet. Igen, itt van nálam öt. Várj, visszacserélem a fejeseket. I don't like where this is going. Elbújok. Ugye? De tényleg elbújt? Elég jól néz ki. Ezek hangyócák. Fú, basszus. Dekoráció. Ott látok valamit. Én nem akarom látni. Várjál csak. Én várok. Lehet, hogy a mérgezőt inkább átállítom. Mire? Nem akarok bemenni. De nem baj, most ez a lényeg, meg kell nézni, hogy milyen erős. Maximum újra kezdjük, na. Ezt akkor mi van? Hú. Már én csak azt tudom még, figyelj, inkább ezt kicseréljük erre. Hú, Istenem! A revive speedet raktam be inkább. Poison helyett. Itt aztán minden van. Baszki! I don't like it. Hogy? Most nem vettem a kezembe, várjál. Most azt kidobtam egyet. Kurvára félek. Hello! Hello! Mother, mother! Oh, help me! Oh, elbasztam. Fel tudsz szedni? Ezt elbasztam. Nem dobtam el, csak ledobtam véletlen. Jönnek kiskókok is. Jó, ezt újra kell kezdeni. Adja. Már nem. Ezt elrontottam, újra kell kezdeni. Bocsi. Mert nem eldobtam, hogy rátapadjon, amit akartam, hanem véletlen csak ledobta. És abba haltam bele. Paszki. Tessék. Tessék? Mi? Hogy mondod? Mondtál. Hogy mondod? Hogy? Mi? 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 Micsoda? Hey, nice to meet you. The name's Max. Ahogy leereszkedett, az brutális volt. Nagyon-nagyon durva volt.
Gyorsan beállítod a cuccokat, bemegyünk, beállítod a cuccokat, ott mentem el, és akkor nem kell átmenni ezen a részen. Van egy olyan érzésem, hogy nem kardozni fogok. Nem? Ennyivel a felem fölött van! Ja, én ezt csapkodjam a lábait? Igen. Nem láttad, hogy mekkora? Hát láttam. Így. Gyere, menjünk be előbb. Várjál, hadd állítsam be. Ja, jó. Oké, szóval nem méreg, hanem felszedés, de úgyse lesz rá idő. Hát, ja, az lehet, hogy jó ötlet. És... meglátjuk. Én leszek a tank. Már a fejesemet nem cseréltem vissza. Jó. Tankaranka. Én leszek a tankaranka, így van. Na és most itt mentem el, várjál, ne menjél sehova! Hello. Majdnem mindegy, amúgy. Nem. Két lépést beljebb kell venni. Van egy olyan érzésem, hogy akkor aktiválódik az egész dolog, amikor odaérsz a közepére. Szerintem ott kell ledobni azt az izét, amikor már ereszkedik, vagy ilyesmi. Ja, ide kell, nézd csak! Mit kell ide? Kurva anyád! Pont felszedtem erre, meg nekiáll nekem! A rohadék fos! Be kellett volna állítani gyors billentyűre a izéket. A kaját, meg szarságot. Én beállítottam. Várjál, próbálom rögtön gyógyítani. I'm back in. Picit nagyjából lerendeztem. Anyád!
Anyát, hova dobod? Anyád! Azt a kurva! Nagyon legyünk egy helyen. Hát könnyű azt mondani! Nem tudok tovább menni ezekről a szaroktól, bazd meg! Baszki! Rohadjuk ezekből a kis szarokból, basszus! Én ugrálni szoktam elő. Kis szarok, bazd meg! De úgy is eredkedik, új felesleges velük foglalkozni, próbálj meg ezért elugrálni előlük. Én azt csináltam, nyilasztam, azt elszaladgáltam, meg elugráltam előlük. Rögtön meg fog jelenni. Nem tudsz felszedni. Kis pók. Az a baj, nincsen több. Vigyázz! Someone help! Igen, a nagyfegyóval kell menni. Csak az a baj, hogy rengeteg ez a sok szar. Azokat le kell gyilkolászni, vagy nem tudom. És most már elfogyott az összes életünk. Lehet, hogyha ketten nekiállnánk rögtön a nagyjal. Van csali, de nem tudom, hogyan kell használni. Azon vagyok, de nem tudom. Csak elugrálni a kicsik elől. Meg ezekre a falakra, ha felmászol, úgy vettem észre, hogy nem annyira jól mász. Segíts! Hát azon vagyok. Te is meghaltál? Aha. Akkor kezdjük újra. Az a baj, hogy ennél sokkal, de sokkal több cucc kell. Vagy... Na most már eljutottunk egy ideig. Nem értem ezt a csalit egyébként. Majdnem a felét izé le... Ezeltük. Amúgy. Próbáld meg a nagy nyillal lőni, meg én is. Azt elmenekülgetni előle, mert... A kis pókokat, amíg a kis pókokat öld, mert ha négyen lennénk, egy valaki öli a kicsiket, meg izé... Hát igen. Így. Vesztegetjük az időt, azt mire megöljük az összes kicsit, leküldjük következő adagot. Az igaz, csak az a probléma, hogyha nem ölöd a kicsiket, akkor míg a naggyal foglalkozol, a kicsik elkezdenek izé rágicsálni, és nem tudsz merre menni, mert megakasztanak. Az a baj. De egy csomó be volt akadva. Hey, nice to meet you. Nem tudom. The name's Max. Már kiderül. Maxwell Smalls. Igen, de mondjuk ezzel a fegyóval elég szépen ment le az élete, azért vagyunk meg őszintén. Lehet, hogy mind a ketten elkezdenénk egyből a naggyal csépeni, bippak meg lenne. Nem tudom. Majd kiderül. Jó, csak kurva sok staminát felemészt. Hát sok staminát emészt fel, ez így van. Kettőt csapok, azt utána ezért fél percig nem tudok csinálni semmit. Hát igen, az ilyen. Viszont a méreg az nem kell. Azt mondtam az elején. Igen. Az
azon gondolkodom. De akkor igazság szerint ez a cucc nem jó semmire se. Micsoda? Most ide kidobtam egyet. Az biztos, hogy ezzel érdemes kezdeni, addig, amíg még nincs ott hozzám közel. Cardio fun. Exhausted your tiny body over and over again, your cell adopt more efficient respiration progress. Tehát gyorsabban jön elvileg föl, nem? Moist. Pedig ezek kellenek. Vagy meat shield, még esetleg ez lehet. Hát nekem a izé van, a Blade Master, a meat shield, a cardio, meg a reliable friend. Ja, hát nem tudom. Bomba az van, csak az a baj, hogy nem túl sok. Van összesen 5 bombám. Összesen 5 bombám addig van. Meghívjad le. Hát addig nem hívom le. Abból ugye 2 izé. Kettő tapadós, meg 3 nem. De az a baj, hogy nagyon nehéz. Nagyon-nagyon nem egyszerű. Az biztos, hogy az elején érdemes belelőni párat, és utána meg el kell kezdeni naggyal csépelni. Minél gyorsabban. Most ez lesz. De brutálisan sok élete van. Brutál sok élete van. Miért? Azon gondolkozom, hogy ez nem vajon... Hogyha ide kidobálom őket, maximum újra próbálkozunk, hogy ezekkel csinál-e valamit. Ezek elvileg a csalik. Ezek a csalik. Nem hiszem, hogy például van az a kis tripwire, hogy azt például megállítaná. Pedig az vicces lenne, hogy fogni magunkat, ide becsapdázni az egészet, azt izé, ahogy jön felénk, így felrobbanna. Az vicces lenne. Próbáljam? És mi, hogyha te ott maradsz? Ja, hogy a Brandmother BLT az ahhoz kell, hogy egyáltalán megérkezzen. Megidézd, igen. Oh. Amíg ezt nem tudod megcsinálni, addig nem tudsz a boss fight-on. Oh. Azért mondtam, hogy azt oda bele kell rakni. Ezt mondtam velük. Oh, bazd meg. Megyek neki hátulról. Rajtam van. Most már viszont mérgez. Ja nem ő mérgez, hanem ezek a kis szarok. De nézzük, milyen kevés élete van.
Akkor még egyszer. Még nagyon én kevés. Ezzel a nagy faszom karda, kurva nem bírom megölni ezeket a kicsiket. Pedig nem sok élete maradt. Szóval, ja. Na, a kis bossnál is ennyit szenvedtünk, mire meg lett volna. Hey, ja. Nice to meet you. Igen, az elején nagyon szedtük a HP-t, csak az a baj, hogy utána a kicsi pókuk azok annyira nem vészesek, de amikor van az a nagyobb kicsi pók, tudod? A nagyobb kicsi pók. Na, az gáz, mert az viszont mérgez. És az leszette az életemet, meg az, hogy amikor le tudtam blokkolni, az tök jó volt. Vagy kétszer-háromszor leblokkoltam. Az tök jó volt. Nem tudom. És hogyha Perry-re rakom... Perry Masterre. Mi lenne, ha akkor mentenéd el, amikor be lett állítva ez az egész szar? Átraktam a izén, azt rakhatom át megint. Hát azt akartam, nem? Csak az előbb nem mentettem el. Még jó lett volna, hogyha még van időm gyógyulni, csak az a baj, mert pont nem voltam. Nem baj, mi megoldjuk magunknak, várjál Csubi. Majd, hogyha nagyon-nagyon nem bírjuk, akkor majd akkor. Szólj, hogyha készen vagy, és akkor majd elmentem. Az igazság az, hogy ugye lehetne még azzal szórakozni, hogy erősítjük a kardot, meg stb. Tehát attól függ. Kérdés az, hogy hogyan tudnám úgy eldobni a például a sticky bombot, hogy ez mindenképpen rárobbanjon. Nem csinálom az izét, a revive-osat, mert úgy sincs idő a kis pókok miatt, úgyhogy jó van. Tudom valami másra. Jó van. Én még tartom a revive-osnál, szerintem az még jó lesz. Feeling refreshed. Jó. Kész, akkor most elmentem. Na, szerintem te maradj itt ezen az oldalon. Jó, csak nem akarom, hogy kizárjon. Mert valahol itt lezárja izét. Igen. Hát nem látod, hogy nem lehet kimenni? Le van zárva, nem tudsz kifutni. Megmondom őszintén, én ezt nem figyeltem, rohadtul. Nem tudsz kifutni, gyógyulni. Le van zárva, azt harc, mint a másik boss is le van zárva. Szana szétgyilkolt egyből. Hadd meg. Húsz pókot van. Ja, látom.
Igen, megint a picik, meg a nagy is ütéltök, most nem tudtam levédeni. Ide elbújok. Oké. Teljesen felesleges felszedni egymást. Hoops, come on! Can't do this without you. Jön a nagy is meg fog szalni. Hát itt vannak ezek a rengeteg kis pici szar, bazd meg. Azért mondom, hogy felesleges, amikor már az egyikünk elbukik, az még sok élete van, akkor azért felesleges, ha kevés, akkor meg azért felesleges, mert akkor ne szedj fel, hanem öld meg, az kész. Ez kurva nehéz. Nem olyan sokat sebez egyébként az a két bomba. Hey, nice to meet you. The name's Max. Maxwell Smalls. Lehet, hogy a bombákat jobb lenne izére a kicsikre dobni, de hát a fene se tudja. Hát nem egyszerű. Pedig tényleg már megint eszettünk több mint a fél életét. Na, elég durva fight. Viszont egy ideig abba hagy, de nem megy rád. Egy ideig nem megy rád egyébként, ez az érdekes. Akkor lehetne gyógyulni, meg ilyenek. Hát mindegy, menjünk. Most hívhatod. Előjön a WoW feeling boss taktikára. Fiát ugrik! Jó, hát... Ija, védekezni sem tudok. Mi a szar volt ez? Megy rád a kis nagy. Nem jó. Kell az az mérgezés ellen. Mérgezésbe haltam bele.
kell a mérgezés, mert a pici kizé. World of Warcraft abban voltak ilyen boss fightok. Hát... nem egyszerű. Szia kacsagát, H2, hello, hello. És ez még csak médium. Több mint a fele meg volt. Igen, az a baj, a feléig eljutunk, az oké. De egyszerűen nem tudjuk azt megcsinálni, hogy figyelni a picikre, meg figyelni egyszer a nagyra is. Rohadt nehéz. Hey, nice to meet you. The name's Max. Maxwell Small. Most hiába lőttem bele kettőt, érted az elején, vagy hiába robbantok. Egyszerűen nem tudok vele mit csinálni. Ha eldobom a bombákat, egyszerűen nem olyan lassan váltja a fegyvert, hogy egyszerűen felesleges ezzel szórakozni. Az a baj. Nagyon lassan váltja a fegyvert. Ha nem azzal a fegyverrel csinálod, ami nálad van, felesleges. Rohadt nehéz. Nem tudom. Csak az a baj, több mint a fele az nagyon kevés még. Jó lenne valami mérgezést neki is adni, hogy szopódjon le. Mehet? Egy pillanat. That was refreshing. Mehet? Mondtam, hogy mehet. Gyere el onnan, mert ez az első dolg, hogy oda megy a izéhez. A kajáltató cucca. Kicsiket körülötted, várjál. Mi a szar? Ilyenkor lebénít, vagy mit csinál? Megint rám jön. Jó, nem tudom. Kicsikkel foglalkoztam. Oké, ez az ulti volt. Szarul. Kurva anyját leblokkolt! Ennyiszer nem lehet blokkolni, basszus! Ennyiszer nem lehet blokkolni. Már izé lement az összes blokkon, láttátok? Hol bazd meg? De most nincsenek kis blokkok, megöltük az összeset. Most jönnek megint a kis blokkok. Ó, bazd meg! Mennek rád. Mindegy. Velem ne foglalkozz, öld! Aha! Most már csak izé, nagy kis pogok vannak. Bassza meg! Az a baj, hogy ha nyíl van nálam, nem tudok védekezni. Ott nem tudsz védekezni, igen. Le kell cserélni kardra. Karddal meg csak közelről tudom támadni. Pedig most nagyon sok meg volt. Elintéztük a kicsiket is, mind a kettő izét. Most a harmadik hullámig izé. Nem kéne hagyni, hogy sarokba szorítson. Próbálja mindig mozgásba lenni, meg megpróbálom megölni a kicsiket.
Oké. Okay. Mikor halottak a kicsik, akkor meg ez így. Megyek segíteni. A probléma az volt, hogy ugye kétszer le tudtam védeni, de azt nem tudtam, hogy egy jó sok időnek el kell tenni, amire újra el tudom. Stamina kell ahhoz is. Kifolysz a staminából, semmit nem tudsz csinálni. De nem csak a stamina kell hozzá, hanem ugye van a blokknál, van egy ilyen kis mérőszám. De kezdjük betölteni. És hogyha az betöltődik, akkor hiába van staminád, attól még túl fog téged lökni, és te fogod stunnolni. De azt nem tudtam, hogy ilyen lassan megy le. Hey, nice to meet you. The name's Max. Maxwell Smalls. Pedig most szerintem több, mint a fele meg volt. Már szerintem már csak negyed élete volt hátra. Nem tudom, hogy Andi mennyit láttál, de szerintem már csak negyed... A negyedénél szerintem egy kicsit több, de a felénél bőven alatta volt. Haladunk, haladunk. De miért nem lövöd már akkor, amikor izé? Amikor őszkedik le? Lövöm. Igen? Lőttem kétszer, én kétszer belelövök. Meg jó lenne, ha olyankor eltakarodnál onnan. Már az az első az tök dolga, mindegy, az tök mindegy, teljesen mindegy az, hogy izé hova takarodok, mert ugyanúgy izé elmentem arrébb, és rám jött ugyanúgy. Tehát teljesen megy, mindegy. Oda megy, ahol beraktad a bétet. Nem oda megy, rám megy, mert én raktam be a bétet. Rám jön, mert én raktam be a bétet. Mehet? Azt mondja, várjál. Lecsekkolom, hogy úgy lett elmentve, hogy... Az meg az... Ja, a méregre vissza kell állítani. Az... A méregre... Figyelj, itt mentem el, figyelj. Az iPatch plusz atakot ad, úgyhogy amíg nem kezd el támadni, addig iPatch-sel megyek. Oké. Okay. Utána meg lecserélem, mert az nem ad védelmet. Benyomtam. Utas? Meg. Hát de baszódjatok már meg, hát az összeset félre ütöm. Hogy a francba? Ja, ezzel én is így voltam. Én is így voltam, hogy hiába ütöm, bazd meg. Ott van körülöttem három, az egyiket nem találom el. Mi a szar? Megöltek a picit! Hagyjad már! De hogy a fenébe ütök félre? Itt valami nagyon nem volt jó. Itt valami nagyon nem volt jó. Hát az előbb az összeset eltaláltam, most meg az összes félre ment. Ott van előttem is félreütök. Mi a szar? Szerintem kurván el kéne menni bányászni, kifullozni a, izé, a legerősebb izé, íjunkat, a izét. Azt. De persze meghalhatunk még vagy 15-ször. Halljunk meg még vagy 15-ször. Hát én nem a levegőt ütöttem, azt ütöttem, baszki, ezt mégse találom el, az hogy a fenébe van. Hey, nice to meet you. The name's Max. Maxwell Smalls. De nem, hát most csak az volt az idegesítő.
Az előbb bármikor, amikor ütöttem, akkor talán eltaláltam őket. Most meg ez egyiket se. Vagy 8-szor ütöttem mellé. Hogy a fenébe? Nem szoktam mellé ütni. Nem értem. Hidden miss. I guess you never hit, ha? Huh? Hát kb. Ez volt. Elvileg most minden megvan. Megy. Futás! Mögött ez a kis fog. Nem fog hagyni. Akkor ne kezdj el szedni! Semmi értelme! Azt hittem, hogy utána még lesz időm. Mert felesleges, mert elkezdesz szedni. Igen, nem érsz el vele semmit, mert odaér meg, csíp. Azt utána 3-4 másodperc, mire egyáltalán elő tudod venni a fegyveret, hogy lecsapd! Hát igen. Ez elég durva egyébként. Nagyon nagy késedelmek vannak benne. Mert legközelebb figyelek. Hey, nice to meet you. The name's Max. Pedig most rádobáltam az összeset, és mindegyik sebezte egyébként. Lehet, mondjuk, hogyha rengeteg... Most rögtön rám jött. Igen. Érdekes volna, most rád ment, igen. Szerintem random kiválaszt egy embert. Az is lehet. Nem azért, mert te raktad be. Az is lehet. Akkor voltunk hozzá legközelebb, amikor már majdnem kicsikével több, mint a negyed élete volt csak meg. Pedig az, hogy most rád ment, azzal most adott nekem lehetőséget, hogy rádobáljam az összes bombát. Várjál, lecsekkolom, hogy ezért minden beállítás jó volt az előbb. Na, igen, gyorsan megpusztultunk. Blade Master, Meat Shield, Cardio, meg Poison. Izé kellett volna amúgy. Micsoda? A jobb arról elhozni. Van nálam. Azzal lövöd? Aha. Adjak vagy ötöt? Nem kell. A bombák nem minden jobb a kicsikre. Az a baj, hogy olyan gyorsak, hogy mire kidobom az égre, már nem tudom, hogy mi lesz vele. Nem tudom irányítani. Köszi! Elbújj meg én, bazd meg!
kurva! Mire le tudok csapni rá, bazd meg, addigra elmegy! Bazd meg! Rám támad, bazd meg, hatok! Jó, most rajtam van. Várjál, kívülök. Anyád! Ah, itt a kicsik. Bazd meg. Ah, bazd meg. De mi a fasz, nincs is a közelembe? A külső négyzetből vagyok! Nem tudom. Nem tudom. Azt tudom, hogy engem most leizélt. Külső faszom négyzetben vagyok, azt futok előre, az nincs is semmi a közelemben, azt egyszer csak ezért levesz az életem. Hát azt tudom, hogy lesztannolt, de nem tudom igazából, mi a tökömet csináljunk. Köszi a konfetinek a maci kávét. Na, még egyszer... Tényleg külső nézetben vagyok, hogy lássam a kicsiket, ha jönnek. Nem tudom. Az megöl a semmi. Ez én bazd meg 2 centire magam elé tudok ütni, ő meg 5 méterrel maga elé harap. Hát igen. Azt akkor muszáj kardal menni, mert különben nem tudok védekezni rá. Nagy pok rádugik egy izé, így meg nyilvannál, bazd meg megdög lesz. Az biztos, igen. Hey, nice to meet you. The name's Max. Maxwell Smalls. Nem egyszerű. Kicsiket meg el sem tudod találni vele. Hát vagy azt lehet még csinálni, ugye tényleg, hogy ki kell fullozni a izét, a fegyvert, mert maximum még azt lehet csinálni, mert amúgy meg rohadt nehéz. Nem tudom hány csík az élete, de... Meg nem tudom, hogy te mikor lőttél bele. Amikor én belelövök, azt látom, hogy másfélnél egy kicsit kevesebbet sebzek. Igen. Sebzök. Igen, az azt jelenti, hogy amikor belelövünk 4-et, az körülbelül másfél. És úgy, hogy én szóval az... Vagy nem tudom. És úgy... Lehet, hogy gyógyul, és nem figyeltem még. Tud gyógyulni, igen. Azt észrevettem már, hogyha sokáig nem kap semmilyen sérülést. Lehet, hogy akkor gyógyul, amikor él. Csinálja azt a stunnolásos szart. Mert ugye például a Katica bogár az akkor gyógyul, amikor azt csinálja. Na jó, próbáljuk meg még egyszer, aztán... Jó, be van állítva. Nem tudom. Dehogy másfél, egy meg kb. 10. Bazd meg! De bazd meg! Nem találja el a kurva pókot, de itt vannak körülöttem. Na ezzel mi a tökömet csináljak? De bazd meg, találd már el! Be!
persze! Nagy meg a pici, ha hogy ne! Azt a kurva eget! Nagy meg a pici, mindegyik rajtam van! Kurva jó! De a levegőbe ugrok, akkor is eltalálnak, bazd meg! Aha, eltalálnak, akkor mindig bazd meg! Tudom. Little help here! Az a baj. Amit most láttatok támadás, az egyszerűen a blokkoláson túlmegy. Tehát kétszer leblokkoltam, és nem tudtam vele mit csinálni. Tehát, tehát négyszerűt. Az első hármat le is véded a blokkolással, a negyedik az betalál. És azzal nem tudsz mit csinálni. Ehhez szaladni se tudsz, mert egyszerűen utol... De van pajzs. De amellett még nem használhatod a baszókardot. Mert az kétkezes. És nem hiszem, hogy túlságosan sokkal többet véd. Ki kell fullozni mindkettőnknek. Igen. A nagy íjat, a nehezet, a lassút. Azt hát, lőni, ameddig csak bírjuk. Hát az az igazság, hogy itt sehogy máshogyan nem fog menni, csak hogyha kifullozzuk az egészet. Tehát, tehát annyit kell lootolni, hogy az összes fegyvered fullol legyen. Mert különben nem lehet megölni. Tehát nincsen annyi időd rá. Szerintem. Vagy ahhoz négyen kellene ekkora felszereléssel. Mert négyen szerintem meg lehetne baszni simán. Simán meg lehetne ölni négyen. Hát, hogy egyedül oda megyek, meg igazság szerint az, hogy négy ember azért lenne egyszerűbb, mert ugye az egyik fel tudja kapkodni a másikat, meg szupportálni tudja, meg mit tudom én, de így nem. Így ketten ilyen felszereléssel szerintem nem lehet még megcsinálni. De mindegy, most már legalább tudjuk, hogy hogyan van. De ezt így nem lehet megcsinálni szerintem még. Még kevés hozzá a fegyverzetünk. De nem is biztos, hogy akkor ezt most meg fogjuk csinálni meg. Most az, hogy lootolgatunk, azt már nem fogom szerintem megmutatni, mert tök felesleges. Lehet, hogy majd magunknak játszunk, ellootolgatunk, az jó van. Aztán majd, hogyha lesz benne content, akkor fogjuk magunkat, a baszó fegyverek idejünk, az kész. Addig meg hódfelesleges. Szerintem. Konnichiwa! Konnichiwa! Szia, Orihun! Konnichiwa! Mert így egyelőre felesleges. Vagy lehet, hogy kéne csinálni olyan fegyvert, ami alapvetően mondjuk spicy. Vagy nem erős, hanem hogy spice, és akkor ugye még az mérgezi, vagy nem tudom. Nem elég, hogyha nyíl spicy, azt íjazunk? Az is lehet, hogy elég, igen. De az biztos, hogy egyelőre mi még ezt nem tudjuk megölni. Ilyen felszerelés mellett. Azt tudti biztos. Hogyha mondjuk ilyen felszerelés lenne mondjuk négy embernek, akkor szerintem ezzel már meg lehetne ölni. Az egyik felkapkodja, akit esetleg kizéltek, a másik a kicsikkel foglalkozik, kettő meg csépeli, egy hátulról lő, egy meg üti közelről, azt aki tehát van egy support, aki körbe forog, az fölkapja az embereket, gyógyítja őket. Szerintem négyen ezzel a felszereléssel simán meg lehetne csinálni. Négyen, simán. Ketten viszont sokkal erősebbnek kell lennünk. Van is már 3 órája tart a cucc. Jaj. Nem tudtam, hogy ilyen sok kijön belőle, azt hittem, hogy csak egy jön ki. Hogy áldott. Na jó van, szerintem
Nem tudom, hogy még maradjunk-e. Egy support, egy tank és két íjas. Ja, igen, kb. Ilyen. Szerintem az, ezzel a felállással simán meg lehetne csinálni. Szerintem már ezzel a felszerelés, ami nekünk van. Így viszont nem. Az meg. Azért. Hát leugrok. Ó, dandelion. Jó volna velem adventure-on. Gyere te fos! Gyere te is! Gyere! Gyere te szar! Gyere! Ezek a pókok, ezek már semmik sem. Na! Na már erre vagyunk. Akkor viszünk haza ilyen kis gyümölcsöket. I'm not picky. It's no lemon crime, but it's better than nothing. Hol van? Szóval ehhez sokkal, de sokkal több felszerelés kell. Vagy inkább azt mondom, hogy jobb. Itt van azok, itt vannak a cuccok, amiket lelőttél. Most már felszedegetem őket. Szia Nox, hello, hello! Mi az, hogy nem találta el? Na azért. Leesett ide egy pók. Szóval, ja, ketten még nem tudjuk megcsinálni, de ezt négyen simán meg lehetne már szinte. Gyere, itt egy csomó izé, itt lóg egy csomó gyümölcs. Mindjárt megyek, csak kevés a helyem. Leverem őket. Verd le őket, kérlek szépen. Van nálam egy ilyen. Ja, meg kéne ezeket enni. Azaz. Ejjajjaj. Szeretem ezeket a kis gyümölcsöket lövöldözni. Azért. Aha, az is megvan. Oda, ott kéne lenni. Mi mászkál itt? És át is lehet oda menni valahogy. Mert ott egy aranyfog, de hogy? Tuti nem ezeken a leveleken. Aranyfog. Aha.
kell menni az egész fán, bazd meg. Ó, messze vagy. Viszont meg kell mondani őszintén, hogy azért, ja, van benne kihívás. Tehát azért vagy meg őszintén, hogy nem olyan egyszerű ezt a pókot megölni. Kíváncsi vagyok például, hogy az, aki egyedül akarja megölni, hogy ő meg tudná-e csinálni ugye kimaxolt fegyverekkel. Nem is tudom, hogy ki mondta azt, hogy játszott ezzel. Már és vagy? Itt vagyok a üzén, a tábornál. Azért meg kell van őszintén, elég menő ez a pók. A rohadék erős. Igazából főleg idegesítő az a cucca, hogy egymás után négyet támad, meg ugye ugrik, és tehát amikor ugrik, akkor is elsodor. Meg az, fú, basszus, nem. Jó kitalálták fenn a pofájukat. Szóval azért nem baj, végül is kipróbáltuk, és a lényeg az, hogy sokkal több gyógyítás kell, sokkal több muníció kell. Szerencsére erős, de amúgy igen. Most belegondolsz, most mi értelme lenne egy olyan boss fightnak, ahol oda megyünk, azt izé nem szenvedünk vele semmit. Nem? Nem tudom, fun. Hát, hogyha erősebbek leszünk, akkor nem fogunk ennyit szenvedni. Akkor se lesz egyszerű, de szerintem ennyit nem fogunk vele szenvedni. Szerintem. Ne, kurva. Ejtettél-e még itt gyümölcsöket, vagy azokat már felszedted? Próbálok oda menni az aranyfokhoz. Tudom, hogy jó irányba megyek. És egyáltalán itt át lehet oda menni. Jó, ez már magasabb. Megpróbálok fölmenni Andihoz. Lehet fölmenni? Nem. Pedig itt nem is tudok felmenni, csak ott fönt. Érdekes. Ezen a részen lehet itt följönni? Nem tudom, valahol itt, valahol itt. Na most egy fokkal közelebb vagyok? Vagy ugyanaz vagyok róla az előtt? Nem, mintha egy fokkal közelebb lennék. Nem tudok fölmenni. Bazd meg, hát be van rakva az a kurva dandelion. Bazd meg! Még úgy itt vagyok. Aha, itt vagyok a vízben, nem tudom, fel tudsz szedni. Fúj! Yuck! Gross! Hoops, come on! Can't do this without you! I'm not finished yet! Ott fönt, ezen a vízén. Azokra az ágakra kéne kimenni, mert ott van egy fog. Már itt menjünk van. Oda, ahol eredetileg fel kell menni. Itt is fel lehet menni.
De itt messze vagyunk tőle. Ja, értem. Hát akkor menjünk vissza. Akkor nézzük meg azt az aranyfogat még. Egy toll. Az kell. Gyágetsz. Mennyit adott? Ötöt? Aha. Ez a legjobb toll előhe, igen. Jé, itt mennyi gyümölcs van. Szóval az a lényeg, srácok, hogy lehet, hogy majd elkezdünk, hogyha lesz időnk ezzel foglalkozni, akkor lehet, hogy majd magunknak elkezdünk játszani, fellutoljuk magunkat, mert felesleges azt igazából megmutatni. Szerintem az tökre unalmas, hogy elmegyünk, kvarcolunk, szarság. Szóval szerintem ennyi lesz így a tudt egyelőre. Meg nem is biztos, hogy ezzel fogunk játszani. Nem tudom, majd kiderül. Szóval mondjuk azt, hogy egy jó időre valószínűleg Grounded az ennyi volt. Nem. Csubi, nem tudjuk megölni. Ilyen felszereléssel még nem tudjuk megölni. Láthatod, mennyiszer próbálkoztunk. Sokkal, de sokkal erősebbnek kéne, hogy legyen. Akkor tudjuk majd megölni, hogyha ha erősebb lesz. Ha mindenképpen megöljük. Mindenképpen megöljük, de mondom egyelőre, egy jó ideig valószínűleg ennyi lesz, mert ahhoz rohadt sokat kell lootolni. Sokkal rengeteget kell lootolni, úristen. Nagyon-nagyon brutál. De gondolj abba bele, hogy egyetlen egy fejlesztés az 10 ilyen gömbbe került, tehát az már 100 kvarc. Mi a tökömről beszélünk? 100 kvarc, és az csak az egyikünknek egy fejlesztés. Rengeteget kell, ez nagyon-nagyon sok. Ha fel is mentél? Megyek. Azért lelövöldözöm őket, ha majd lemegyünk szedjük, mert kellene. Ritkán jövünk ide. Hát, figyelj, én abban reménykedem, megmondom őszintén, hogy lesz még ugye, hogy folytatják tovább a dolgokat. Tehát akkor, mit tudom én, most kihagyunk egy jó időt, nem tudom mennyit, tököm tudja. Ha lesz kedvünk, akkor kicsit lootolgatunk, fejleszgetünk, azt mit tudom én. De hogyha meg mással lesz kedvünk játszunk, akkor mással játszunk. Most nem tudok erről mit mondani. Hát, szerintem ebből lesz még több stream is. Mert hogyha megcsinálják ezt a felső részt, amit tuti biztos, hogy még meg fognak csinálni. Megcsinálják ezt a felső részt, akkor biztos lesz még belőle stream. De addig még föl kéne fejleszteni. Meg a várat is megcsinálják. Igen, a várat is meg fogják csinálni, hogy be lehessen menni. Szóval lesz még ebből cucc. Csak egyelőre mondjuk azt, hogy elértük azt a szintet, amit el lehetett. Szerintem. Vannak állatkáink. Give me a plate of this. Szóval szerintem egyelőre tök jó. Kifullasztuk jelenleg, amit ki lehetett. Mondom, annyival lehet még kifullazni, hogyha kimaxoljuk a fegyvereinket. És akkor meg lehet próbálni ezt az anyát megölni. Mert akkor szerintem volna rá esély.
De még el kell mennünk szerezni, mit tudom én, még több spicy cuccost, azokat fel kéne fejleszteni, kell a toll, tehát olyan rengeteg cucc kéne ahhoz, hogy ezt meg tudjuk ölni. Lehet, hogy be kéne menni még többször a hangyócákhoz, nem tudom, hogy még több legyen a... mi az? Még több bombánk legyen, vagy még több gyógyító cucc, nem tudom. Most egyelőre szerintem elértük azt, amit tudtunk. Aj, te sötétbe, de utálok mászkálni. Erre kell menni? Faszommal működik ez a kurva Dandelion? A shift-tel. Hát de nem működik. Hát pedig azzal működik. Miközben esel lefele, meg kell nyomni. Hát néha, amikor kedve van, akkor azzal működik. Hát pedig azzal kéne, hogy működjön. Miért leestél? Oh! Hú, azt hittem leesek. This is awesome! Hol vagy? Arrafele. Te mit jön? Hova mászkálsz? Oda föl. Ó, raw science, wow! Szóval igazság szerint most nagyjából az lesz, hogy várjuk majd a következő játékot, amit ketten tudunk játszani. 500, wow! Jó nagy bubi volt. Jó nagy bubi volt. Kitaláljuk azt, hogy mivel kéne még kettőnknek játszani, aztán majd azzal fogunk szerintem valamikor. Azt annyi. Szia! És akkor most arra fele kéne, ha ott is van egy raw science, ott szembe. Ja, az a ott. Ja, az nem raw science. De valahol arra az ágra kellene, hogy hol van az a izé. Azt az nem, nem kéne azt összekötni? Tudod, van egy olyan cucc, hogy lehet, hogy valamit össze kell kötni. Ah, de hova, mivel? Ez egy nagyon jó kérdés. De azt tuti biztos, hogy össze kell kötni valamivel, de nem látom a másik oldalát. Mi Ikarusnak 70 giga tárhely kell? Jézusom, nem baj, én meg tudnám csinálni, ha meg lenne. Mondjuk most 50 giga helyen van, de hát valamit letörlök. De onnan kéne valamit összekötni, vagy innen kéne valamit összekötni azzal? Ez jó kérdés, de hogyan tudunk átmenni? Nem látok semmit. Lehet, hogy onnan kéne összekötni. Amúgy nem tudom pontosan, miről szól az Ikarus. Tehát annyit tudok róla, hogy barkácsolós, meg túlélős. Ennyit tudok róla. Semmi más.
Azért akarok vele játszani. Kapcsol le a lámpát egy kicsit. Gól. Kurva. Lestél? Lehet én is lefogok. Hova tökönbe menjek innen? Nem. Hát ez nem jött össze. Te se többet, akkor jó van. Azt mondom, hogy Csicsor játszik vele folyamatosan, hogy pontosan miről szól. Tehát az ilyen játék a jó, amikor fogalmam sincs, hogy miről szól, érted? És akkor fogom magam, elkezdek vele játszani, ezt akkor majd rájövünk. Ez így a legjobb. Jaj, na jó van, szerintem én viszont befejezem már a streamelést, menjetek aludni nyugodtan. Hát holnap nem biztos, hogy fogunk akármit is csinálni, lehet, hogy pihizünk. Lehet, hogy nem tudom, megmondom őszintén. Meg nem tudom, hogy mi lesz a fogászatom, mert holnap reggel megyek fogászatra, ma mind délelőtt, jaj, de jó lesz. Viszont, ami biztos, hogy pénteken lesz Smite. Te tudod? Mit tudsz? Jóra. Tehát, azt, hogy mi lesz, igen, pénteken lesz Smite, szombaton Heroes nagákat folytatjuk tovább, lesz Ico. Megnézitek az első Kenshin filmet. Na, tessék. Állandóan ezzel zaklatsz. Meg mi van még? Ja, igen. Azt mondja Csubi Andi, nézzétek meg. Kenshin filmet. Na, akkor befejezzük mára. Itt szépen elmentjük. És akkor megyünk vissza rógozni valószínűleg. Na, köszi szépen, hogy mindenkinek, hogy itt voltatok, és hogy támogattatok, sajnos az anyát nem tudtunk megölni ezzel a felszereléssel, de... Köszönjük szépen. De majd meglátjuk. Megdöglöttünk 20 000-szer. Igen, és ezt végig láttátok, hogy szenvedünk. Felírom, hallod? Felírom ezeket a Kenshin filmeket, aztán majd meglátom, hogy mit tudok vele alkotni, jó? Milyen Kenshin? Kenshin film. Mindenképpen azt akarja, Csubi, megnézzük a Kenshin filmet. Mi az a Kenshin? Na, mi az a Kenshin, Csubi? Mondjad, mi az a Kenshin? Gyerünk, mondjad, amíg Andi még itt van, és föl tudod hype-olni. Japán szamurájos. Szerintem az anime alapján. Tudod, a Roro Kenshin? Szerintem Roro Kenshin, igen, szerintem az őróla van szó. Azaz, azt írja. Na, szép. És akkor lépünk ki. Save my ass. Na. Na, akkor léptünk, srácok. Köszi szépen, hogy itt voltatok. További szép estét kívánok, és akkor majd találkozunk a biztosan pénteken. Talán holnap, hogyha lesz valami. Azt mondja, hogy Kenshinből 4-5 film van. De azt hiszem élő szereplős, nem? Úgy emlékszem, azt mondtad, élő szereplős. Tényleg megyünk. Ó, melyik film volt jó? A Son... Hogy hívják a ninja? Az S betűs ninja? Son...
Shonen. S betűs film. Tudod a film? Shogun. Nem Shogun. Shonen. Rendes volt. S betűs valami volt a címe. És tök animés volt, és ember szereplős volt. Ja, izére gondolsz a két falunak a izéjára? Nem emlékszem, mi volt Shinobi. A Shinobi, az jó volt. Azt te láttad már, Csubi? A Shinobit? Azt nézd majd meg, hogyha megtudod. Na mi volt az? Mondom, Shinobi. Nem, azt nézd meg. Rohadt jó. Szerintem annak nincsen semmi alapja. Az szerintem csak egy sima film. De jó volt. Jó volt. Két klán harcol egymás ellen. Hát itt is két klán volt egymás ellen. Ja, a Shinobiba. Az viszont sima élőszereplős volt. Na de dumálunk. Megyünk most már tényleg. Mert még kell haladni. Rákeresse, jaja, keres rá. Azt szerintem tök jó film. Én vagyok tök jó film? Jó van. Ciao, hello. Hello! Azt mondja Andi is. Hello! Hello! Sziasztok!